Mennyi lehettem úgy 14, mikor már visszaköszönt egy agilis tükörkép. Gyerek voltam, tudtam mégis azt, hogy baj van. Zseton nélkül csak nevetnek majd rajtam. Apa nem viselte, jól tudod a változást. Rendszerváltás, úgy törvények, megutálkozás. Ő még gazdálkodj, okosan nevelkedett. Most meg monopolit játszanak a nagy emberek. Aki eleget lopott, az privatizál. Aki eleget szopott, az meg agonizál. A félig bátor mindig ironizál, de az ország nagy része inkább illuminál. Szóval itt voltunk mi akkoriban kölykök. Iskolából, utcáról meg a börtön. Amit el lehet, az vedd el, de rögtön. Velünk együtt nőtt fel ez az ösztön. Mikor a test öregszik, egyszerre annyi minden